Kilencedik ének Szóljál hozzám, én Istenem, kérve kérlek, add, hogy megérthessem szódat. Vágyódva folyton, te utánad járok, s felét kiáltok, kérve jóságodat, hallgasson meg engem. Te tudod csak, mi vagy én nekem. Hajolj azért hozzám szíves szeretettel, úgy, ahogy azt tenné barát a baráttal, hogy szent igazságod járja át valómat hisz az befogadni szellemet tanítá az én szellememet. Szóljál hozzám én, Istenem, kérve kérlek, add, hogy megérthessem szabadat. Életünk útjait olykép igazgatjuk, tökéletességben, hogy nálad leessünk már e földön is, és ha kimúlunk majd e mulandó világból. Ó, de hol vagyunk még ettől? Miképpen állhatunk igazságodnak szent színe elébe? Ó, inkább elrejtőzöm, és várlak, várlak a csendbe, és te, aki a valóságot, a legtitkosabb dolgot is látod, rólunk meg nem feledkezel. Segedelmed rejánk talál ott is, és meggyógyítól, bárha még úgy fáj is nekünk ez az élet. Szólj hozzám én, Istenem! Kérve kérlek, mondd meg nékem, az igazságnak, hogy honnan az ereje, s a napnak, hogy nappal világoljon! És éjjel a temérdek sok-sok csillagok remegő fényükkel, ahogy lecsillognak, megtartva, betartva csendes utaikat! És fogyva, növekedve a hold is, a csendes éjszakákon, miként a tiszta ágyon a luvó gyermek, mely fölött szerető kéz vigyázt titkon, reánk mosolyog szelíden szépen. Ó, mi csodálatos is mindez! Szóljál hozzám én, Istenem! Kérve-kérlek, mondd meg nekem, mi csodálatos módon lebeg ez a föld itt, nagy-nagy biztonsággal, s ahogy a rajta keresztül kéls nyugszik, meg átfut a felhő, éltetve, lebegve, s láthatatlan kezek újjavonására át, tovavitetve. De hogyan? Honnan? És hová? És ahogy a patak csillogó, hűs vize gyöngyözve fut tovább, ahogy a virágok nyílnak, ahogy a szélnek gyors paripája átfut az égen, ahogy a felhőknek színesre megfestett szép csodás hintaja keresztül gördül fenn a levegő égen, s szellemünk, hogy mindezt csodás csodamódon szemeivel látja. Ó, oly különös, különösképpen történik itt mindez. Szóljál hozzám, én Istenem, kérve kérlek, mondd meg nékem, hogy miképp is van az, hogy a fény és ahogyan az árnyék egymáshoz bújva, játszva enyelegnek, ahogy az ébrenlét követi az álmot, alá föl szállva magasból a mélybe. S ahogy a reggel, a jó nap és az éjjel vándorló útjukon meg-megállítanak köszöntve minket, s új mutatással figyelmeztetnek az elmúlott időre. Szóljál hozzám, ér istenem! Kérve kérlek, mondd meg nékem! Nem férfihoz illetlen balgaság -e, ami szól belőlem, és hogy alázatos csendes megadásom és lelkem szavának panaszos hívása, nem csak üres szó és hiába valóság -e? És mi végre vagyunk! s mire teremtődtünk e virágzó földre, hogy táplálj csak folyton, s fenntarts minket rajta? Szóljál hozzám, én Istenem, kérve kérlek, világosítsd meg az én értelmemet. Határ nélküli a te hatalmad, kimerne azért perbe szállni veled? És íme, mégis, minden kényszer nélkül a te nagy jóságod átkarol minket. Igen, igen, a jó atya szokta így vezetgetni az ő kis gyermekeit. De te előbb voltál, mint ő. Hát kitől tanulta volna ezt mástól? Uram, világoknak csodás mély titka tárol föl előttem, és megérteti vélem, hogy tőled, te belőled származik minden. Szóljál hozzám, én Istenem, kérve kérlek, világosítsd meg értelmemet. Te rád akarok hallgatni csupán, hogy hangod visszhangja, s szavad szószólója lehessen szellemem, s hogy a szent igazság, mely egyedül való kormányzó ereje e világrendjének, lehessen szívemnek egyedül lakója. Ó, de én, semmi parányiság, hogyan zárhatnálak téged magamba? Szóljál hozzám, én Istenem kérve kérlek, mondd meg nékem. Hogyha magamból remegve te eléd lépek, parancsaid szent papjának érezvén magamat, és nagy szeretetből elhozod nékem fölséges országot gyönyörű valóját, Ó mond, szívemben maradhatsz-e végig, lelkemben hordozhatlak-ebb, bírlake-e vajon majd akkoron is, és hű maradok vajon szent igazságothoz. S nem fog egy túl tengés, s hiú önhítségem tőled elszakítni, mint hogyha nálad nélkül, te kívüled, valahol, valaha, otthonra lelhetnék? Szólj hozzám, én istenem, kérve kérlek, mondd meg nékem, hogyha szavam visszhangra talál majd, miért mind e kétkedés? Csak egy a kérdés, hogy az ezért tan között melyik lesz igazabb? melyik oly tiszta, egyenes és síma, magából fényjel világló, szóban és tedben jóra törekvő. Íme vágyódásom, sztereád való szüntelen gondom, de reád bízom dolgomat, cselekedjél vélem. Szóljál hozzám, én Istenem kérve kérlek, mondd meg nékem, hogyha beszélek majd rólad, s ha hallgatnak is szómra, Szívüknek húrja fog-e még tovább is zengeni reája, s dalba fog e lelkük abban nem hagyva a szent dicséretedet. Ó, az én számomra a te igazságod ma már nem az, ami tegnap. Ki sem mondható az. Gyönyörű, új s szebb a tegnapinál. Ó, de hiszen az elmúlt napban is te voltál igazságomnak éltető valója. Szóljál hozzám! Én Istenem, kérve kérlek, mondd meg nékem, hol hát az igazság, ó, hol is keressem, mert amit gyűlölök ma, egykor úgy szerettem, amit ma átfogok odaadó évvel, tán gyűlölni fogom egykor. Ó, az én lelkem tenger ringó habján hányódva hányódó kicsiny darab fácska. Szóljál hozzám, én Istenem, kérve kérlek, mondd meg nékem, Hol lesz megnyugvásom s eligazodásom e nagy tülekedő harcok közepette? Eh, kifáradva a magunkkal való nagy küzdelembe, erőnk már nem marad, hogy ellenállhassunk arjánk háramló sok veszedelemnek. Vágyakozásunkat gúnykacaj követi azoknak ajkáról, akik téges soha, soha nem kerestek, s megelégülnek a gúnyjal kacadással szóljál hozzám, én Istenem, kérve kérlek, világosítsd meg értelmemet. Magam kezeivel ragadom ki őket önhitségük setét nyírkos odujából, hogy igazságodnak napfényibe tartva messzire kergessem tőlük a nagy semmi ásító árnyékát. Szóljál hozzám, én Istenem, kérve kérlek, mondd meg nékem, hogy amit most titkon szívemben hordozok, te előtted vajon kedves lesz-e, az majd. Hangtalan némasággal két sereg indul döntő, en lelkemben dúló, de a te akaratodból való szellemi csatára. Uram, uram, lobogó zászlómat vidd győzelemre. Szóljál hozzám, én Istenem, kérve kérlek, mondd meg nékem, győzelmet, hogyha aratok, mit is jelentsen ez? és mit jelentsen a legyőzetés? Mert a kocka már rég eldőlt, a benned bizakodó nyerhet csak életet. Kezedből véve életünket utunk is, melyen vezérelsz, csak jóságodról beszél. Szóljál hozzám, én Istenem, kérve kérlek, világosítsd meg az én értelmemet. Egyedüli vágyódásom a te benned való megpihenésem kérve könyörgő a szavam, buzgósággal, érzelemmel telve, ahogyan célomat keresve keresem. De hogy mit ér mindez, hogy van-e bennem kedvedre való, messze jövendőre? Te azt már jó előre tudod. Szóljál hozzám, én Istenem, kérve kérlek, mondd meg nékem, mit is tehetnék valamit, hogy előre ne tudjad. Ha meg annyi délceg paripát áldoznék is néked, mit használnék véle? Én, te neked. De hát miért? Hogy halhatatlanságot és örök tökéletességet nyerhessem el érte? Szóljál hozzám, én Istenem, kérve kérlek. Mondd meg néked, ki a szűkölködőt soha meg nem szánta, és kötelességet senki irányában soha nem is érzett. Mi sors várhat erre? Az ilyen embernek jobb, ha nem születik, mert mielőtt lesz, már ott leselkedik rá rossz, szomorú sorssal. Ó, hol lehet, miben lehet a ti boldogságtok, akik azt mulandó dolgoktól várjátok, s hol s miben találjátok a ti üdvötöket, kérdezlek titeket, akik csak papokra és fejedelmekre bíztátok mindig azt. Zsákmányolt örökük lett most a föld nékik. De hát ezért virágoztatja az Isten a földet.